jó estét kívánok! Jó estét, jó estét, jó estét! Sok szeretettel köszöntöm mindnyájukat, odahaza meg itt. Nagyon fontos bölcsességeket fogok megosztani önökkel mindjárt az elején. Ugyebár önmagában sem árt, hogyha valaki rendelkezik némi általános műveltséggel, intelligenciával, amely leginkább onnan ismerszik meg, hogyha például valaki intelligens, akkor olyan ügyekben, amiről halvány segédfogalma nincs, megtanul mélyen kussolni. Innen ismerszik meg az okos ember. A hülye az onnan ismerszik meg, hogy rettenetes határozottsággal és magabiztossággal beszél olyasmiről, amiről halvány fogalma nincs. Na most, ha valaki közéleti pályára készül, sőt egyenesen át akarja venni a hatalmat, az különösen jól teszi, ha rendelkezik némi intelligenciával, némi felkészültséggel, és némi általános műveltséggel. Magyar Péterről lesz szó. Magyar Petiről beszélünk az elején. Nem tudom még eldönteni, hogy ő most egy intelligens, általános műveltséggel rendelkező, okos és felkészült valaki, vagy esetleg egy nagyon magabiztos kretén. De hát, ha együtt ki tudjuk találni a következő példákból, lássuk az elsőt. Péter Szegeden. Tadám! Utolsó magyar szabad városba, Babits Mihály, József Attila és többek között Szent-Györgyi Albert szülővárosában. Itt vagyunk a gyönyörű Tiszánál, a szőke Tiszánál, mindjárt kajakra szállunk. Utolsó magyar szabad városba, Babits Mihály, József Attila és többek között Szent-Györgyi Albert szülővárosában. Itt vagyunk a gyönyörű Tiszánál, a szőke Tiszánál, mindjárt kajakra szállunk. Én úgy emlékszem, lehet, hogy ebben tévedek, de annak idején a Totóban, ugye, aki 13+1-et eltalálta, az megnyerte a főnyereményt. Aki viszont a 13+1-ből egyet se, az is kapott valami pénzt, mert az is annyira nehéz, hogy 14 meccsből egynek se találd el az eredményét, hogy azt is díjazták. Peti díjat érdemel. Peti elment a gyönyörű Tiszához, Szegedre, az utolsó szabad városba, ahol, mint mondta ő, született Babits Mihály, József Attila és Szent-Györgyi Albert. Jelentem, ebből a 3-ból 3 nem született ott. Zseni, hogy valaki 3-ból 3-at ne találjon el, ezért külön kéne kapjon mit adtak régen? Egy hangszórót. Mert annyi mindenkit mondhatott volna. Előállhatott volna Juhász Gyulával. Előállhatott volna Agárdi Gáborral. Vagy hogy még inkább szívhez szóló legyen az egyik legzseniálisabb cigány muzsikusunkkal, Dankó Pistával. Na, ezek például speciál Szegeden születtek. Ehhez képest Babits Mihály, mint tőle magától tudja minden általános iskolás, Szexárdon születtem, színésznőt szerette. Ő Szexárdon született, ez van. József Attila, hát ő meg speciál itt a 9 kerbe Budapesten, miképpen Szent-Györgyi Albert is. Peti nem hagyja magát átverni. Peti mindent tud, 3-ból 0. Nem sokkal később elment Kistelekre, az majdnem Szeged. Megnézzük, ott mit mondott. Figyú! Biztos önök is látták a debreceni vikepércsi édesanyákat, hogy hogyan élnek, hogy úgy indulnak el reggel a bölcsödibe és az óvodába a gyerekekkel,
hogy ilyen mérőműszerekkel mérik a levegő minőségét, nézik a szélirányt. Na figyelj, tehát a mikepércsi édesanyák, ismételjük meg, reggelenként úgy indulnak el iskolába a gyerekekkel, hogy mérőműszerekkel mérik a levegő minőségét, és vizsgálják a szélirányt. Mert hogy Mikepércsen mérgezett a levegő a gyárak miatt, amit a szemét kormány fölépített. Figyelj, hajolj közelebb, megsugom. Még nincs kész a gyár Mikepércsen. Nem épült föl, ehhez képest Peti szerint az édesanyák már most mérik a levegőt, ami mérgező. Két eset lehetséges. Vagy a mikepércsi édesanyák teljesen hülyék, vagy a Peti teljesen hülye és hazudozik össze-vissza. Kérem, tegye föl a kezét, aki szerint a második eset a valóságos. Kérem, ellenpróbát nem kérek, köszönöm. Látható többség, Peti teljesen hülye és össze-vissza hazudozik. Illetve lehet, hogy van egy titkos műszere, ami csak neki van, amivel egyszerre tudja mérni az internet blokkolókat, és a még meg sem épült gyárak szennyező azok anyag kibocsátását. Ez egy B változat. Nem tudhatjuk, lehet, hogy Peti tulajdonképpen a NASA főmérnöke, csak még nem vallotta be. És mindezek után csak így a cseresznye a hab tetejére Peti járt egy piacon, kampánykörúton, ahol végre valaki megmondta neki a frankót. Nézzük csak. Szép jó. Elfelejtettem pávatolakot így a segedben. Ja, jó, köszönjük szépen. Szép jó. Elfelejtettem pávatolakot így a segedben. Ja, jó, köszönjük szépen. Jó, azt mondta neki a néni, de annyira jó, ott áll a csokorvirággal, azt hiszi, hogy ott mindenki, ott a rajongók, és mindjárt a vállukra veszik, mert az a drága tündéri néni, a trollok királynője, azt mondta neki, mert elég rossz a hangminőség, megismétlem. Elfelejtettem pávatollat hozni, hogy dugd bele a s***be. Hibátlan. Peti egy pávatollal a s***ben. Egyik kezében a mikepércsi édesanyák mérőműszere, másikban az internetblokkoló, varázslatos. És így elmondja, hogy kiszületett Szegeden. Imádom őt. Nézzünk egy másik témát, ami egyszerre felemelő és lenyűgöző, és aztán lesz egy kis furcsa kanyar a végén. Mint minden évben most is ellátogattam a Csíksomlyói búcsúra. Tudom, hogy mások is voltak, itt a közönség soraiból is. Ez mindig egy elképesztő élmény. És most, hogy a román becslések szerint 330-350 ezer ember vett rajta részt, most aztán egészen különlegesen felemelő élmény volt. Ez tényleg a világ összmagyarságának egy olyan seregszemléje, ami az ég egyatt a világon semmihez sem fogható, és készült erről a búcsúról egy ilyen körülbelül 3 perces, csodálatos drónnal és több kamerával egy ilyen összefoglaló film. Itt láthatjátok, te is ott voltál, ott voltunk. Együtt menni ezzel a tömeggel, hallgatni az énekeket, nézni az emberek arcát. Nem mellesleg jegyzem meg, hogy valami egészen bámulatosan felemelő volt az idei mise. Olyan gyönyörűen beszélt a pap, és nekem különösképpen megragadt 2 gondolata. Egyik, amikor azt mondta, hogy többek között az a baj ma,
hogy minden szörnyűségtől, meg bajtól megvédjük a gyerekeinket, olyanoktól is, amiktől nem kellene őket, és ugyanakkor olyan kereszteket teszünk a vállaikra, amit nem lenne szabad a vállaikra tennünk. Azért ezen úgy mindenki gondolkodjon el is, és vonja le belőle a saját magára vonatkozó következtetéseket, és az is egy gyönyörű gondolat volt, amikor azt mondta, hogy édesanyám, taníts meg minket megvarni a jövőt. Gyönyörű volt is. Utána úgy le is ültem, kértem egy kávét valahol is, és elég sokat töprengtem ezen a két gondolatsoron. Na de, miközben Csíksomlyó fölemeli a lelket, és minden évben újra és újra elvarázsol az az összetartozás élmény és összetartozás tudat, ami szerintem nincs még egy a világon, Csíksomlyon kívül már, ami bennünket, magyarokat illet. És miközben néztem ezt a tényleg csodálatos filmet, amit készítettek, nem is tudom kik, ez a film fölkerült a Facebookra. Hát hova kerülne föl? Na most figyelj, mert elsőre nem fogod elhinni, pedig ez a rögvalóság. Videós cikket közöltünk a csíksomlyói búcsúról, erről, amit idáig láttunk, erről van szó. Videós cikket közöltünk a csíksomlyói búcsúról, amit a Facebook idézett, durva erőszakot ábrázoló tartalomnak minősített, és lejjebb sorolt. Nem engedjük, hogy az emberek a Facebookon durva erőszakot ábrázoló tartalmakat osszanak meg. Figyelmeztette a Facebook az ezen filmet föltevőket. Nem engedjük, hogy az emberek durva erőszakot ábrázoló tartalmakat osszanak meg. Ott van egyébként. Na most, drágáim, ti ezt értitek? Én sem, de ha értem, annál rosszabb. Mert vagy arról van szó, hogy az egész Facebook úgy működik, hogy van egy algoritmus, amiben ezek szerint valakik valamikor beleprogramoztak bizonyos dolgokat, amelyekre az algoritmus automatikusan úgy reagál, hogy ez durva, meg erőszak, meg közösségellenes, meg mit tudom én mi. És ezek szerint a beprogramozásban benne vannak például keresztény jelképek, mert másra nem tudok gondolni. Vagy valaki külön odafigyelt, hogy egy 350 000-es összmagyar seregszemle az ne lehessen fönt a Facebookon, mert az olyan rosszul veszi ki magát. De mindesetre ma azon a Facebookon, ahol egyébként olyan dolgokat nézhetsz reggeltől estig, hogy a belet kiokádod, azon a Facebookon, ahol a legagyamentebb, szélsőségesebb, extrémistább, szexuális eltévejgőktől kezdve bármilyen iszlamista erőszaktevőkig mindent megtalálsz és nézhetsz. A csíksomlyói búcsú zarándokai, felolvasom még egyszer, durva erőszakot ábrázoló tartalomnak minősül. Én mentem ott 350 000 magammal, nemhogy durva erőszak, egy rossz nézés nem volt. Csak szeretet volt, egymásra figyelés volt, összetartozás volt és mosolygás volt. Egyre inkább az az érzésem, hogy ennek az egész szétrohadó világnak az egyik megrohasztója az maga a Facebook, meg ez a közösségi média. Ezt előbb-utóbb el kell takarítani. Meg azokat, meg pláne, akik megírták azt a levelet,
hogy durva erőszakot ábrázoló tartalom a Csíksomlyói bucsin. Azokat kéne eltakarítani néhány elképesztően jól irányzott pofánvágás keretében. Mindenhonnan és örökre. De tudom ezt fokozni, illetve nem tudom fokozni, mert amiről mesélni fogok, az azért ennek a közelébe sincs, bár mint elmebaj és mint kortünet, azért ez ott lehet mellette. Szóval nyilván sokan olvastátok, van valami német irodalmi díj, egyébként annyira majdnem teljesen mindegy. Én eddig is úgy voltam ezekkel az irodalmi díjakkal, hogy de most már legalább van róla bizonyítékom, hogy a hosszú évek óta történő legyintésem az egy teljesen jogos és valós legyintés volt már eddig is. Szóval van ez az irodalmi díj, mindjárt mondom a nevét, a Világ kultúráinak háza, berlini szervezet által évente odaítélt nemzetközi irodalmi díj. Ezt egy 7 fős zsűri ítéli oda, és a 7 fős zsűri 2 tagja, úgy látszik a 7-ből volt 2, aki nem teljesen idióta baromállat, egy Julianne Liebert és egy Ronja Ottmann, ők írtak egy cikket arról, hogy mi is történt a zsűriben, fölháborodva, ugyanis a magyar Nádas Péter beküldött irodalmi műve kapta a legtöbb pontot, meg ezt irodalmi remek műnek minősítették, majd közölték, szeretném ezt szó szerint mondani, hogy ennek ellenére Nádas nem kaphatja meg a díjat, mert, idézet, túl fehér, túl kiváltságos és férfi. És helyette kapta valaki, aki nyilván egybe biztosak lehetünk, nem férfi és nem fehér. Hogy ki kapta, az meg pont le van szarva. Szóval ebben az egész történetben megint az a gyönyörű, hogy Nádas Péter, aki egyébként nagyon jó író, tehát ezt szögezzük le. Például a Családregény vége az egy mindenkinek ajánlatos elolvasni. De Nádas Péter ennek a liberális világnak mind nemzetközi szintéren, mind idehaza az egyik ikonja. Ő ennek a liberális világnak a sztárja, ikonja, és az egyik létrehozója. Na most a forradalom felfalja gyermekeit. Ez a liberális világ, amelyet egyébként Nádas Péter mindig is szeretett és támogatott, ez eljutott mára oda, hogy ezt a Nádas Pétert ugyan elismeri, hogy hát ő a legjobb, meg remek művet is írt, de hát fehér is, meg férfi is. És az ember itt megint ücsörögsz, és azt mondod, hogy de miért? Hol élünk mi? Hol élünk, és miért kell nekünk így élni? És akik ezt az egészet kitalálták, csinálják, működtetik, felépítették, propagálják, akik szerint a keresztény magyar zarándokok Csíksomlyón tomboló erőszakot árasztanak, és egy fehér férfi nem kaphatja meg az irodalmi díjat, mert hiába ő írta a legjobbat, de fehér meg férfi. Zavarjuk már ezeket az anyjuk keservébe, de tényleg, egyszer és mindenkorra. Különben föl fognak minket zabálni. Vége lesz az életünknek. Ebből a kretén vonatból nincs kiszállás. Ezt vagy megállítjuk és szétzavarjuk őket a pusztába, vagy én már nem tudom 1 év múlva itt miket fogok elmondani. De én nekem nincs kedvem 1 év múlva még nagyobb kreténségekről beszélni. Elegem van. Takarítsuk el őket. Amíg eltakarítjuk, tartunk egy rövid szünetet, és Szentkirályi Alexandra lesz a vendégem. Ne menjenek messzire.
Folytatjuk az adást, vendégem tehát a stúdióban Szentkirályi Alexandra, a Fidesz-KDNP főpolgármester jelöltje. Szervusz Alexandra, köszönöm. Szervusz, köszönöm a meghívást. Kezdjük talán a legfontosabbal, amiről szinte minden nap szó esik, különböző szövegösszefüggésekben, hogy valójában a mostani június 9-i választásoknak mi a tétje. És nem csak a főpolgármesterségnek, meg nem csak az önkormányzati választásoknak, hanem úgy nyilván az EP választásoknak is. Szóval úgy összességében mi a tét? Hát ilyen még tényleg nem volt, hogy egy napon volt az Európai Parlament és az önkormányzati választás, és azt gondolom, hogy a két téma az egymással össze is függ. Tehát, hogyha most a nagy képből kezdek, és utána beszélek majd a budapesti tétről, akkor azt mondanám, hogy ahogy Európában is tulajdonképpen az a tét, hogy globalisták versus szuverenisták, tehát urai leszünk-e a saját életünknek, vagy majd megmondják valakik külföldről, hogy mit kell a világról gondolni, és hogyan kell dönteni háború és béke kérdésében, vagy migrációban, vagy pedig gender kérdésben, akkor azért azt érdemes mellé tenni, hogy hát Budapesten most egy olyan főpolgármester ül a Városházán, akinek kampányfinanszírozási botrányaira derül fény egyik napról a másikra. Ugye a 22-es választás kapcsán ez gyakorlatilag köztudott, az adományládikák kérdése, az eurók, a dollárok, fontok, ki tudja, hogy micsodák kérdése, de ugye most a 19-es önkormányzati választás kapcsán is egy ilyen botrány sejlik föl Karácsony Gergely személye körül. Ezt csak azért mondom, hogy amikor azt gondoljuk, hogy Karácsony Gergely csak annyi kárt tud okozni a városban, amennyit eddig láttunk, akkor sajnos ennél sokkal nagyobb a tét. Tehát egy ilyen puskaporos levegőjű időszakban egy olyan ember, akinek külföldről nem csak a pénzt, hanem az utasítást is adják, az egy nagyon-nagyon-nagyon veszélyes kombináció, én azt gondolom. Hadd kérdezzem meg így műsoron kívül, csak zárójelben, mielőtt a budapesti ügyekre térnénk. Manfred Weber azzal az ötlettel állt elő a hét közepén valamikor, hogy általános hadkötelezettséget kéne bevezetni Európába, mely kiterjed a nőkre is. Jelentem 61 éves vagyok, én valószínűleg megúszom, de téged visznek. Hát ha a genderőrület elég nagy mértéket tölt Európában, akkor ki tudja, hogy kit lehet majd elvinni. Ugyebár lehet, hogy hirtelen majd lesznek ilyen harmadik neműek, és akkor nem csak férfiak meg nők lesznek majd, igen, hanem azt mondják, hogy én kimaradok a sorozásból, szó szerint. Nagyon-nagyon ijesztő és nagyon-nagyon veszélyes szerintem az a folyamat, ami elindult Európában, tehát az egymásra való licitálás az őrületben, annak nekünk megállt kell parancsolnunk. És itt Magyarországon mi ezt meg is tettük, meg is vetettük a sarkunkat, és tartjuk azt a pozíciót, amit az eleje óta képviselünk a béke oldalán, de hát azt is látjuk, hogy mekkora a nyomás. Tényleg most mindenki tudja, hogy mi történt a Ficó miniszterelnök úrral, tehát azért ennek nagyon-nagyon nagy nyomásnak kell minden országnak ellenállnia, aki a béke oldalán van. Hát ebben most már tényleg nagyon egyedül maradtunk itt Magyarországon. Akkor térjünk rá Budapestre. Az első benyomásaid vagy tapasztalataid a budapesti kampánykörútat során. Ezekről mondjál néhány szót nekünk. Nagyon jók. Tehát én kifejezetten optimista vagyok, mert az elmúlt heteimet, napjaimat, meg a következőket is budapestiekkel töltöttem és töltöm. Nagyon sokat beszélgetek, és én azt látom, hogy az embereknek elegük van abból, és akkor nagyon-nagyon finoman fogalmaztam, ennél egy kicsit kevésbé árnyaltan szokták nekem elmondani, mit gondolnak Karácsony Gergely munkásságáról, de nagyon elegük van abból, hogy igazából Karácsony Gergely becipelte a hátán ezt az egész Gyurcsány-bandát, elegük van abból, hogy nem történik érdemben semmi, tehát közlekedés, köztisztaság, hajléktalan kérdés, tehát tényleg azt gondolom, hogy a főpolgármester a minimum szintet sem ugrotta meg, tehát a szintidőt nem úszta meg. Tehát versenybe se kéne, a rajtvonalnál se kéne állnia igazából azzal a teljesítménnyel, amit az elmúlt 4,5 évben nyújtott, és közben olyan blödségek jönnek ki a száján, hogy ő ezt nem is egy ciklusra ígérte meg, tehát egészen felháborító dolgok. Nem is akarok nagyon belemenni a részletekbe, de összességében a benyomásaim azok, hogy az emberek látják és tudják, hogy Karácsony Gergely egy trójai faló, tehát pontosan tudják, hogy ott
a gyomrában igazából Gyurcsány emberek, meg Gyurcsány Ferenc maga van. Tehát van egy kirakat, és van a valóság. És ezt nem értik az emberek, és pártpolitikai hozzáástól függetlenül abból a káoszból, amit Karácsony teremtett, abból a hanyagságból, nem törődömségből pedig elegük van. Meg tudnád nekem magyarázni, mert én egy viszonylag okos fiúnak tartottam magam eddig, de amióta azt láttam, hogy a kampány közepén a Budapest főpolgármestere Karácsony Gergely Dobrev Klárával vidéken kampányol, azóta elbizonytalanodtam, hogy valószínűleg velem van a baj, mert nem értem. Tehát, hogy mit keres a főpolgármester Tatabányán? Kérdezem a kötelező tisztelettel, van erre valami érvényes magyarázatod? Hát szerintem ez teljes önlebuktatás egyébként, tehát nem mintha Karácsony Gergely arról lenne híres szerintem, hogy olyan baromi sokat dolgozik, ugye az eredményei alapján is látjuk, de hogy még a kampányban is, ami kifejezetten arról szól, hogy most akkor itt rajta van a figyelem, és elvileg megmutatja, hogy milyen az, amikor ő jól vezet várost, még akkor is neki Salgótarjánban, meg Tatabányán ott a Dobrevni hóna alá kapta őt és elvitte, és ott kell turnéznia, vagy osztálykirándulnia, azt szerintem, tényleg, az szerintem egészen röhelyes, tehát én úgy gondolom, hogy ő ilyenkor kap egy itinert, és akkor beosztják neki, hogy most Gergőke most uzsonnázik, utána irány Salgótarján, egy kis délutáni Hajcsi, Tatabánya, tehát hogy nem tudok mit mondani, tehát szerintem őt viszik, tehát nem megy, hanem viszik, valószínűleg még a zokniaiba is bele van írva, hogy bal, jobb, Salgótarján, Tatabánya, Gyurcsány Ferencék. És tényleg az ember néha nevet már rajta kínjában. Tehát azért abba gondoljunk bele, hogy emellé a program mellé befért Karácsony Gergelynek az a gondolat, hogy azt mondta az egyik rendezvényen, hogy megkérdezhetnék a budapestiek, hogy mit keres Budapest főpolgármestere Salgótarján vagy Tatabányán, miért vidéken kampányol. Majd megválaszolta a saját maga kérdését, és elmondta, hogy hát annyira rendben vannak a dolgok, mondhatná ő Budapesten, hogy már erre is ráérek. Ezt sikerült mondani. Tehát én ilyenkor azt gondolom, amikor ilyeneket mond Budapest főpolgármestere, meg olyanokat, hogy hajléktalan kérdés szemmel láthatóan javult, hogy lehet, hogy igazából neki ilyen gerontológiai problémái vannak, és egy jó optikus, vagy egy hallókészülék, vagy nem tudom, tehát hogy ezek lehet, hogy segítenének a problémáin. Én néha ezt kezdem gondolni. Nem ugyanazt a mozit nézi Karácsony Gergely, mint a budapestiek, amikor azt mondja, hogy itt rend van, itt tisztaság van, a hajléktalan kérdést ők kezelték, stb. Tehát nonsens. Ezt majd mindjárt végigmegyünk ezeken, mert vannak itt még csodák. Hagy meséljem el önöknek is, meg hát, ha te se láttad. Kedvenc mémem, tegnap kaptam. Egy ilyen budapesti közterület van lefényképezve hónaig érő gazzal. Bele van montírozva Regős Bendegúz az Indul a bakterházból. Mellette egy tehén, amely tehén ilyen méhecskének van maszkírozva. Azt mondja neki a Bendegúz, hogy bimbó, ha jön a karácsony, kezdj el zümmögni. Egyszerűen csodálatos. Nem láttam. Majd elküldöm. No, nézzük el, ha már ennyire rendben van minden a fővárosban, akkor azért nézzünk meg két dolgot, amit mondjuk én, mint autós, nekem úgy tűnt, hogy riasztó, de hát ha meg tudod magyarázni, hogy miért lesz ez nekünk jó. Rakpartok végleges és örök lezárása. Ebben a városban, ahol most már éjjel 2 és fél 3 között lehet mondjuk nagyjából közlekedni, amúgy meg nem. Ezt miért találtak? De minden, mondjál valamit. Tehát a miértekre nem tudok válaszolni, tehát nincs olyan végzettségem, ami a miérteken segít megfejteni. Tehát de el tudom mondani, mit okoz. És az is elég nagy baj. Ugye arról van szó, egyébként már az a része is tanulságos, hogy honnan kellett ezt megtudjuk. Kezdem talán innen, és elmondom, mit okoz. Onnan kellett ezt megtudjuk, hogy egy előterjesztés mellékletének a sokadik oldalaként ők ezt tulajdonképpen már egy évvel ezelőtt benyújtották, és a Balázs fővárosi közgyűlésen megszavaztatták. Van benne egy közúthálózati fejlesztési terv, ahol így be van jelölve, szépen kékkel, Lánchíd, Szabadsághíd közötti rakpartszakasz, és oda van írva, hogy autómentes övezet.
Ott van egy térkép, 2030-as időhorizonttal legkésőbb, semmilyen olyan jelzés nincs, hogy ez a forgalom hova fog onnan menni. Tehát ők ezt gyakorlatilag megint nem egyeztették senkivel, nem folytattak erről semmilyen párbeszédet, stb. Sőt, amikor ezt először bedobta Karácsony Gergely, akkor a Budapesti Kereskedelmi és Iparkamara egy 11 000 főt érintő konzultációt, felmérést kezdeményezett, ahol 70%-a a megkérdezetteknek elmondta, hogy ez nagyon nagy közlekedési káoszt okoz, és gazdaságilag is problémás lesz nekik, nem fognak tudni az ő vállalkozásaikhoz eljutni az emberek. Ez már most is probléma egyébként. Ezt elküldték Karácsony Gergelynek, ezt abszolút nem vették figyelembe, ennek ellenére ezt megszavazták, elfogadták. És hogy mit okozna ez? Tehát anélkül, hogy érdemi alternatíva lenne az autósok számára, mert hogy az persze nincsen, tehát remek tiltás, tehát ugye a 3T-ből most már csak az utolsó T maradt meg, a tiltogatás ez még megy. Tehát anélkül, hogy alternatívát adtak volna, ez azt jelenti, hogy az óránként átlagosan 2400 autós forgalom, aminek a 60%-a átmenő forgalom, tehát ők nem jönnének be a városban, nem muszáj, na hát ezek mind be fognak menni. És akkor képzeld el, mekkora dugó lesz. A Kiskörúton, a Nagykörúton, ez rá fog menni a Fiumei útra, a Hungáriára, a Budai rakpartra, tehát ez az egész város megint csak megfogja. Ha még lehet ennél rosszabb egyébként a közlekedés, akkor ez még annál is rosszabb lesz. Egy valamit kérlek. Van még közlekedési ötlete. Nem tudom, az autók, hogy tiltás. Abban mindjárt jön, nehogy azt hitt, hogy kihagyom. Az egyik kocsim az jövőre bajba lesz. De egy valamit ígérj meg nekem, ha már a kiskörúti meg a belvárosi dugókról beszéltünk, ha a főpolgármester leszel, egy buli vasárnap éjjel, hétfőn bemész. És az lesz az első intézkedésed, hogy az Üllői útról, ha beérkezel a Kálvin térre, megint lehessen balra kanyarodni a Szabadsághídra. Könyörögve kérlek, ígérd meg nekem, mert most az M5-ös forgalmát azt így beviszik a Deák térig, mert aki Budára akar menni, az nem tud átmenni Budára a Szabadsághídon, hanem még plusz pöfög egy nagyot a belváros kellős közepé, agyrém. Ugye megígéred most? Én azt megígérem neked, hogy nem ezzel a kérdéssel fog foglalkozni, az összes ilyen elmebeteg kérdéssel fog foglalkozni, tehát ahol végig gondolatlanul hoztak egyik napról a másikra adott döntéseket, azokat mind értelmesen felül fogjuk vizsgálni. Tehát én azt szeretném, hogy ez a város közlekedhető legyen, és én nem csak autós szemmel, hanem tömegközlekedés, gyalogos, biciklis szemmel is. Oké. Na akkor nézzük. Nézzük ezt a másik csodálatos ötletet. 10 évvel idősebb autók kitiltása, honnan is? Belvárosból? Vagy honnan kell kitiltania? Majd ilyen zónák lesznek, vagy egész Budapestről, ez nem derült még ki, tehát majd gondolom a hasukra csapnak, és akkor elmondják, hogy képzelik ezt. Oké, de biztos megint velünk van a probléma, meg önökkel, de úgy szemem előtt, mondjuk nyilván, ha lesznek ilyen zónák, akkor hát a belváros beleesik, gondolom én, mert a belvárosra vigyázni kell. Na most belvárosban lakik a nyugdíjas Juliska néni meg a Pista bácsi, 50 éve házasok, és van egy 14 éves Renault Cliójuk. Ők ezzel járnak haza. Ha ők ki lesznek onnan tiltva, akkor Juliska néniék mi a búbánattal fognak hazajárni? És ez csak egy kérdés a 6 millióból. Szóval hogy van ez vegyük majd sorra, jó? Tehát kérlek, nagyjából tudjuk-e, hogy jelen pillanatban a fővárosban például az autóállomány hány százalékát érinti ez a remek ötlet? 2/3. Brutális szám. Tehát 440 000 autóról beszélünk Budapesten, ennyi van forgalommal, és ennek gyakorlatilag megközelítőleg a 2/3 érintené ez a remekbe szabott ötlet, amivel egyébként megint egy tipikus karácsonyi történet, mármint Karácsony Gergő féle. Tehát, hogy nem a jóféle ajándékot találjuk a fal alatt ebben az esetben, már meglepetésnek meglepetés, mert ilyen extrém ötleteket még én sem néztem ki belőlük, és egyébként olyan értelemben illik a kép, hogy meglepetés, mert hogy egy podcastból kellett először megtudjuk, ahol Karácsony klímaügynökségének a vezetője,
aki egyébként volt MSZP-s árnyékminiszter, hát honnan rekrutálna máshonnan nyilván, elmondja, hogy hát igen, ők már ezen dolgoznak a BKK-val. Majd ezt Karácsony Gergely letagadta, ő soha nem mondott ilyet, hát se az egyik, soha nem. Majd most éppen most raktunk ki egy olyan videót, ahol a szájában elmondja, hogy akkor igen, nagyon jó, hogy az idős autók azok majd ki lesznek tiltva. Tehát megint ugye kivel fog kiszúrni? Kiszúr azokkal, akik mondjuk fiatalok, most kezdenek el dolgozni, nem fog tudni venni egy új autót szerencsétlen az első fizetéséből. A melós az mivel fogja? Tehát a melós az majd biztos fogja a régi kocsiját, amiben belepakolja a felszerelését, és vesz egy vadi új mercit, és majd abba szállítja a létrát, vagy nem tudom, tehát nem tudom elképzelni. Ilyen ötletek is vannak egyébként még ott, hogy majd át kell pakolni teherautókról teherbiciklire, teherrollerre, tehát a betonkeverőket úgy látom, hogy a rollerekkel viszik a belvárosban, tucatjával, vagy egy költöztetés, képzeld el, milyen jó. Nem viccelek, elmondja a nő. Képzeld el a költöztetést, ahogy itt egyensúlyoznak le a marha nagy szófával, majd biciklire vattanak, és elkerekeznek egy külső kerületbe. Tehát nem... teljes agyrém, én azt gondolom, és pont ennek kéne most már véget vetni, hogy én úgy láttam, hogy ezek az emberek a Városházán tényleg semmi mással nem foglalkoznak, csak azzal, hogy Gyurcsány Ferenc elégedett legyen, meg hogy a megfelelő számú Gyurcsány kvótára jutó ember, az bennüljön a főváros zsíros állásébe és zsíros cégébe, és ezért van az, hogy a főváros úgy néz ki, ahogy, ezért kerülgetjük a koszt Budapesten, ezért nem lehet normálisan közlekedni, ezért van hajléktalanság, egész egyszerűen fókusz nem a budapestieken van, hanem Gyurcsány Ferenc kéréseinek a teljesítésén. Egy vicc. Most megjelent lelki szemeim előtt, olyan plastikusan adtad elő a teherroller, ami mondjuk a Déd nagymama hagyatékából megmaradt páncéltőkés Bösendorfer zongorát, a Lajos meg a Géza elviszi. Tényleg drága, áldott emlékű édesapám mindig azt mondta nekem, mikor kicsi voltam, hogy kisfiam, mert hülyének lenni a legkönnyebb. Nem kerül semmibe. Igen, és a legolcsóbb is, ezt csak azért mondom, mert közben egyébként meg ott tartanak, hogy ők sajnálták a pénzt arra, hogy mondjuk P+R parkolót építsenek, tehát nyilván ez a lépés annak szól, hogy ők is nézik mondjuk a légszennyezettségi adatokat, ami abszolút leromlott. És akkor mi legyen a megoldás? Hát akkor az idős autókat ki kell tiltani, meg ilyen nulla kibocsátású zónák kellenek, tehát ja, és ugye elmondja ez a hölgy még ebbe a podcastba szintén, hogy az autós közlekedés terepét folyamatosan, szó szerint idézett, szűkíteni és drágítani kell. Tehát a budapestiek fizessenek többet, meg ne használják az autót, meg vegyenek újat, azért, mert ők egyébként kispórolták a pénzt abból, hogy közlekedést fejlesztenek, kötött pályát, meg mondjuk P+R parkolót építsenek. Tehát egy vicc. Én nem értek hozzá, de egy ötletem van, romlik a légszennyezettség, itt a veszőparipám. Tehát, gyerekek, ha a Kálvin térről lehet majd balra kanyarodni, akkor 50%-kal kevesebb autó fog pöfögni a dugóba a belváros kellős közepén, és csökkenni fog a légszennyezettség, ezt csak így mondom. Nagyon félek, hogy nem ilyen racionális gondolatok lesznek. Nem? Én már attól félek, Zsolt, megmondom neked őszintén, hogy a következő pillanatban azt fogják kitalálni, hogy hát nem is kellenek budapestiek a város egyik részben. Hát ez a sok hülye, hát ez itt lélegzik, itt a hasznos oxigént itt elhasználja, széndioxidot bocsát ki helyette, járkálnak, össze-vissza használják a parkokat, el akarnak menni A-ból B-be, hát nem? Hát ez a legegyszerűbb. Hát meg kell tiltani ezt is. Tehát körülbelül ez a következő lépés. Szerintem, és akkor nincs ember, nincsen probléma. Nem tudja gondolni már. Az a szörnyű, hogy most ezt elmondtad, ezen itten kacarászunk joggal, de lehet, hogy nem láttad még, nem régiben került elém egy hír, egy brit egyetemi tanár, aki ilyen nagyon zöld, talán ilyet valami környezetvédelmet is taníthat. Egy brit egyetemi tanár kiírta a Facebookjára egy héten belüli a történet, miszerint, ha el akarjuk kerülni, hogy a Föld ökoszisztémája összeomoljon, most figyelj, akkor szelektálni kell az emberiséget. Ezt utoljára Adolf Hitler reklámozta, nem írta oda az egyetemi tanárról, hogy kell szelektálni az emberiséget, csak mondom, hogy ez, amit most elmondtunk viccesen itt, az ma már bizonyos nyugati helyeken maga a rögvalóság. Maradt 2 percünk, azért ejtsünk még szót a
már kétszer is utaltál rá, hogy hajléktalan kérdés, és ez jelölt társaidnak, mondjuk Vitézinek is volt már ez ügyben hozzászólása, hogy egyre inkább kezd mondjuk a tömegközlekedés ilyen hajléktalan szállóvá átalakulni. Ugye annak idején Tarlós, mikor te voltál az alpolgármestere, ezt a kérdést, azt kell mondjam, hogy majdhogy nem 100%-osan tudta kezelni. Most itt állunk 5 év karigeri uralkodás végén, és újra ellepték a fővárost a hajléktalanok, és inkluzíve a tömegközlekedés az eléggé kellemetlenné kezd válni. Mit lehet ezzel kezdeni? Szerintem ez is tipikusan megmutattuk 2010 és 2019 között, hogy munkával kezelhető a helyzet. Tehát nyilván ennek van egy emberi oldala, egy humánus oldala, szükség van arra a hozzáállásra is szerintem, hogy aki egy ilyen helyzetbe kerül, annak kell adnunk segítőkezet, kell nyújtani segítőkezet, kell segíteni abban, hogy ő vissza tudjon menni, integrálódni a társadalomba, a munkavilágán keresztül. Szerintem ez fontos. És egyébként mi a fővárosban úgy is kezeltük ezt a helyzetet, hogy fejlesztettünk úgy akár hajléktalanok számára egészségügyi ellátást, a hajléktalan szállóinkat fejlesztettük, hogy legyen hova menni. Tehát ne azt mondjuk, hogy akkor itt nem lehet és nincs alternatíva, legyen alternatíva. De közben meg az sem helyes szerintem, hogy a többség számára ma a közterületek jelentős része használhatatlan. Tehát a tömegközlekedés is érintett, de egyébként egy térre ma már nem tudsz gyakran leülni, mert ott fekszik a padon, ott tibornyáznak, stb. Hát nekem mondták el többen anyukák, hogy gyerekét azért nem engedi egyedül suliba, hiába van nagyon közel az iskola, de hát nem engedi el a 10 éves lányait ketten sem, mert egy olyan hely mellett kell elmenniük, ahol ott vannak a hajléktalanok, beszolgatnak. Tehát ez szerintem nonsens, hogy a kisebbség tulajdonképpen a többség számára lehetetleníti el Budapest meg a köztereinek a normális használatát. Úgyhogy én azt gondolom, hogy erre egyszer már kínáltunk alternatívát, az egy működő alternatíva volt, egyszerre kell emberinek lenni, de egyszerre kell rendpártinak lenni, tehát vannak kérdések, ahol igenis meg kell húzni a vonalat, és az biztos, hogy nem jó, amit a főváros most csinál, hogy bedobta a lovak közé a gyeplőt, nem csinálnak semmit, hátradőlnek, kavargatják a kávéjukat, és egyébként azt mondja Karácsony Gergely ezek után pofátlanul, hogy csökkent, szemmel láthatóan csökkent a hajléktalanság Budapesten. Tehát nem tudom én, milyen szeme van Karácsony Gergelynek, meg merre néz. Lehet, hogyha Gyurcsány Ferenc szemébe néz, akkor más képet lát, mint amit te meg én az utcán, amikor kimegyünk, de szerintem ezen is változtatni kell. Alexandra, Salgótarjánból kevésbé látszanak a hajléktalanok. Ez valószínűleg így van. Hajrá! Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Önöknek köszönjük a megtisztelő figyelmet, jövő héten várom önöket, addig is minden jót kívánok. Viszontlátásra!